Sziasztok! Megnézzük, hogy a lelkitársak hogyan van az ő kapcsolatuk, hol tartanak, mi a jellemző rájuk, mit éreznek, mit gondolnak egymás iránt, hogyan alakul a közeljövőben. És akkor kezdjünk is hozzá. A lelkitárshoz nálam lehet bárki, nem csak szerelem kapcsolat, hanem bármilyen kapcsolat, szülő, gyerek, barát, ismerős, munkatárs, akik azért jönnek egymás életébe, hogy valamilyen módon támogassák, segítsék egymást. És nem biztos, hogy mindig úgy, ahogyan azt mi gondoljuk, mert nem mindig az a segítség, amit mi gondolunk az eszünkkel, viszont az a lelkitárs, aki érkezik, az pontosan azt adja nekünk, amire éppen szükségünk van, legfeljebb később jövünk rá, hogy pont arra volt szükségünk. Úgyhogy az én értelmezésemben ezt jelenti a lelkitárs, és akkor megnézzük, hogy akkor az ő kapcsolatuk hogyan alakul, most mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról jelenleg, hogy áll ez a lelkitársi kapcsolat jelenleg. Megnézzük, hogy hogyan áll ez a lelkitársi kapcsolódás. Egyes esetekben ez egy nem felvállalt kapcsolatról beszél, vagy legalábbis van itt valami, amit titokban intéznek, és és félnek attól, hogy kiderül. Tehát itt nagyon erőteljes lehet ebben a kapcsolatban az, hogy nem a nyilvánosság előtt történik. Lehetséges, hogy az egyik vagy másik fél, vagy mindkettő részéről vannak remények arra, hogy valamilyen más irányba alakul, vagy fejlődik ez a kapcsolat, mint ahol most tart, mert itt a remény a váratlan, pozitív fordulatra irányul, és ennyi az, amit így elsőre látok, de megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt ez a tolvaj. Mit tudhatunk meg a tolvajról bővebbet? Bővebbet a tolvajról. Úgy tűnik, hogy a férfivel jelölt személy, ő rengeteget gondolkodik ezen a kapcsolaton. Valószínűsítem azt, hogy ő benne nagyon sok a vágy, a tűz, a szenvedély, vagy legalábbis olyan módon éli meg ennek a kapcsolatnak ezt az egész kapcsolatot, hogy számára érthetetlen gondolatokat, érzéseket váltott ki, amit olyan, minthogyha próbálna ő stabilizálni, próbálná ő magáévá tenni, de azon a módon, ahogyan ezt ő régen tette, azt úgy nem lehet. Ezt csak teljesen egy más megközelítéssel tudja megtenni. Itt viszont még úgy látom, hogy nem tart. És akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt a látogatás. Mi ebben a kapcsolatban? Mi ez arról mit tudhatunk meg? Úgy tűnik, hogy itt a férfi az, aki elzárkózik eléggé ettől a kapcsolattól, vagy hát lehet, hogy az egésztől elzárkózik, mármint úgy értem, hogy ettől az átalakulási folyamattól is, ami itt van, mert itt a találkozásra olyan, mintha már rég nem került volna sor, olyan, mintha a férfi magába fordult volna, mintha a munkával törődne inkább, és nem ezzel a kapcsolattal, és azt is jelenti ez, hogy nincs megelégedve
sem magával, sem a kapcsolat alakulásával, sem a helyzettel, és ezért sok önmarcangolás, vívódás van benne, és gyakran oda lyukad ki, hogy a sorsra bízza, hogy majd alakuljanak a dolgok. És akkor itt, ha mondjuk nézi ez az érintett férfi személy, akkor neki is elmondom, hogy a sors nem fogja megoldani helyettünk, mert a sorsban az van megírva, hogy nekünk merre kell menni az életünkben, és arra fog pofozni bennünket, ahogy arra menjünk. És a legtöbb esetben, amikor így elodázzuk, vagy sorsra bízzuk, akkor el akarjuk odázni a döntéseket, akkor nem akarjuk felvállalni a felelősséget azért a döntésért, azért az élethelyzetért, és ha ilyen történik, hogy elodázzuk, akkor később sokkal nagyobb pofon formájában meghozza. Egy történet jut eszembe, amikor egy ilyen szituációban hozta az élet elébe az embernek azt, hogy jött egy harmadik feles kapcsolat, ahova hát ki is gondolta is, hogy jó lenne kilépni, mert már nagyon betelt nála a pohár, és aztán végül mégis úgy döntött, hogy ott marad, ezt meg örvendeztetvén az egész világot, született is utána még egy közös gyermekük, és azután meghozta az élet számára megint a harmadik kapcsolatot, és amikor ez megtörtént, akkor döbbent rá arra, hogy mennyivel rosszabb helyzetben van most, mert ha az a gyermek akkor nem születik meg, akkor könnyedén meg tudta volna lépni az új kapcsolatban azt, hogy hátrahagyja az előzőt, de a kisgyermek miatt, mert még akkor kicsi volt, ezért nem lehetett. És innentől kezdve történik ez a befelé fordulás, a távolságtartás és minden, ami ezzel jár, és még nincs vége. Mert hogyha neki az a feladata, hogy mondjuk ezt a kapcsolatot, tehát amiben benne maradt másodszor is, azt végül is neki meg kell szüntetni, akkor meg fogja hozni számára még egyszer az útjába az élet, de akkor már még megpakolja egyéb terhekkel, például betegséggel, például anyagi terhekkel, megspékelve, hogy még szerencsétlenebbnek érzi magát, és még nehezebben vagy hozható meg az a döntés, és szerencséje lesz, hogyha csak ennyi, és nem viszel tőle mindent, és úgy kell megtapasztalnia majd a különválást. Vagy pedig ilyen helyzetben lehetséges egy ilyen fordulat is, hogy az a gyermek például azért született meg, mert ő neki az a feladata, hogy a családról való, a gyermekekről való gondoskodás megelőzze egy ilyen párkapcsolatot, és az fontosabb legyen. De ez nem mindenkinél egyforma feladat, mindenkinek más az élet feladata, és később majd egyébként például, hogyha felnőnek a gyerekek, tehát a gyermekekről való gondoskodás, az a kicsikorra vonatkozik, és amikor felnőnek, akkor ő neki a saját életútját kell fölvállalnia, csak más minőségben. Szóval most egy ilyen képlet jutott eszembe, egy horoszkóp képlet, amiben ez szerepel, és ez a háttértörténet mögötte, és csak azért, hogy van ilyen is, tehát most itt ez a leírás ilyenről is szólhat. És akkor itt azt mutatják még, hogy nagy a félelem amiatt, hogy mondjuk kiderül, de akkor erre is rákérdezünk, hogy mit jelent itt a féltékenység.
Erről mit tudhatunk meg, hogy mire vonatkozik ez a félelem. Hát itt igen, nagy lelki akadályok is vannak, sőt, olyan nagyok ezek a lelki akadályok, hogy ez már betegségé fog alakulni, vagy alakulhat, inkább így mondom. Fizikai módon megnyilvánulhat benne ezek a nagy küzdelmek. És az előbbit, amit mondtam, hogy akkor ez csak a jó esetben, hogyha csak anyagiakban szűrődik le itt a következő szint, mert hogy amikor már beteg és magára hagyott valaki, az is benne van, hogy addig fog hozzá a sors és az élet ezt a terheket. És nem tudjuk, hogy amikor betegek leszünk, valójában egy korábbi döntésünknek a következményeit visszük magunkkal, vagy cipeljük, vagy annak a nehezített lépcsőfokát éljük meg. Ezt nem nagyon beszélnek erről, pedig így működik az életünk, de megnézzük azt, hogy ők mit gondolnak egymásról, ez a két ember, akik itt vannak. Erre a lelkitársakról kérdezek most, és rájuk vonatkozóan kérném szépen azt, hogy mit gondol a férfivel személy a nőről. 2 lapot kérek. Mit gondol a férfi a nőről? És mit gondol a nő a férfiről? Hát a férfi a nőről azt gondolja, hogy ez egy problémás szerelem, és lehetséges az, hogy a nő például számon is kérte tőle azt, hogy milyen érzései vannak, és miért nem engedi meg magának azt, hogy ő érezzen. De itt akkor emlékeztetném az érintett hölgyet, ha ő is itt van, hogy akkor az előbbieket. Tehát, hogy nem tud ő mindig, egyikünk sem tud mindig helyesen cselekedni, sokszor nem is tudjuk, hogy mi lenne a helyes, illetve tudjuk, mert ott belül ott van a hang, a szól, de azt az elménkkel felülbíráljuk, mert a szokásaink, a környezetünk elvárása, a családunk, mindenkinek az elvárása az nem ugyanaz, mint ami belül szól. Márpedig sok esetben célszerűbb lenne a belső hangra hallgatni, mert általában a megharagszanak, meg eltávolodnak, azok később kiengesztelődnek, megengesztelődnek, és helyre lehet hozni azt, amit most úgy tűnik, hogy ebből milyen tragédia lesz. Idő kérdése, szeretet kérdése, de itt most erről van szó, hogy vita van arról, hogy mostan vannak-e itt érzések, vagy nincsenek érzések. De akkor rákérdezek, hogy mi az a bosszúság. Mi az a bosszúság, amit a nővel kapcsolatos gondolatai. Hát, és a szerelemre is kérek. Annyira bizonytalan ez a férfi személy, hogy most úgy tűnik, hogy távolság van közöttük, vagy nem olyan szoros a kapcsolata az közöttük, hogy szereti-e még, szomorkodik-e miatta, mi történik egyáltalán itt a női párjával, tehát, hogy ő benne rengeteg kétség van, rengeteg bizonytalanság van, hogyha így a női félre gondol. És a női fél pedig úgy gondolja, hogy ez nagyon fontos, hogy már nem
titkos a kapcsolat. Lehetséges az, hogy ugye, mint mondtam, hogy már nincsen közöttük kapcsolódás, itt is látszik, hogy olyan, mintha távolság lenne, és nagyon fontos, hogy őt ne titokban vállalja, vagy ne titokban kelljen valakihez menni, mert ő úgy érzi, hogy ő ettől többet érdemel, ő úgy érzi, hogy ez a kapcsolat ez sokkal mélyebb, ugye mind itt is a férfinál is fölsejlik az, hogy ő benne is ez problémát okoz, hogy most mennyire mély ez az érzés, ami van. És a nő is azt gondolja, hogy hogy végre már nem titkos, az legalább azt jelenti, hogy ő kiállt magáért, ha ő szakított, vagy mondjuk, vagy hát ő kérte, hogy ez a helyzet jöjjön létre, hogy ő kiállt magáért, és azt mondta, hogy nem, én ettől többet érdemlek. De akkor megkérdezzük, hogy mi ez itt a pénz. Mi a pénz? Egy hiányállapot, ami a nehézségek miatt jött létre, de úgy tűnik, hogy ez nem csak az ő problémájuk miatt vannak ezek a nehézségek, vagy egy harmadik személy miatt, hanem olyan, mintha a sors is egy leckét adott volna nekik ezzel kapcsolatosan, hogy ezt így éljék meg. És mint mondtam az elején, tehát ezek a kapcsolatok azért jönnek létre, hogy tanítsanak nekünk valamit. Például, amit mondtam itt a nővel kapcsolatosan, hogy ő megtanuljon kiállni, és azt mondani, hogy én ettől többet érdemlek. Nagyon szeretlek XY, de én megérdemlem, hogy én legyek valakinek az első számú társai. Megérdemlem, hogy engem olyannak értékeljenek, és úgy értékeljenek, ahogy vagyok. És ha te nem vagy erre képes, akkor én nem leszek az, aki bujkálva találkozik veled például. De akkor megkérdezzük a tolvajt, hogy őről mit tudhatunk meg. Hát azért reménykedik. Tehát ez olyan, hogy igen, tehát ő meghúzta az ő határait, ő kikéri magának a jogot, hogy ő ki legyen, mi legyen, de azért titokban ő nagyon szeretné azt, hogy itt legyen közöttük kommunikáció, hogy megbeszéljék ezeket a dolgokat. Tehát ő azért nagyon sokat gondol erre, de úgy látszik, hogy benne erősebb ez a jelleméből adódóan talán ez az, hogy én mit érdemlek. És mondom, tehát egy lelkitársi kapcsolódás, ez nagyon sok esetben ezért érkezik, hogy kihozzon belőlünk valami olyat, amit más nem tud. És ezzel nekünk segítséget nyújt. Találkoztam olyan lelkitársi kapcsolattal is, ahol minden egyszerű volt, minden könnyen ment a két fél között. Azt én inkább úgy élem meg, hogy az egy ilyen jutalom, mert előtte olyan döntéseket hoznak meg a felek, amiért jutalmat érdemelnek. Például itt amit mondok, hogy találkoztam már ilyennel, ott volt olyan, hogy mind a ketten meghozták azt a döntést, hogy egy olyan kapcsolatot, ami már nem szolgálta az életfeladatukat, ott meghozták a lépést, és utána megkapták egymást, és ez egy nagyon szép kapcsolattá fejlődött, de ehhez nagyon fájó döntéseket kellett meghozni, és ennek van ilyen jutalma az élet részéről, a sors részéről. Mondhatom úgy is, hogy ezek is meg vannak írva, de ahhoz már nagyon, nagyon nagy feladatokat kell megoldani. És akkor megnézzük, hogy ők mit éreznek egymás iránt, tehát kettőt kérnék szépen, hogy a férfi mit érez a női társa, lelkitársa iránt. Mit érez ez a női lelkitárs iránt?
És a nő mit érez a férfi iránt? A férfi részéről úgy látom, hogy egy nagyon távolinak tűnő ajándékként éli meg ezt a kapcsolatot, vagy a nőt. Egy olyan ajándéknak, akit neki most nélkülöznie kell, vagy tehát távol vannak egymástól, de mégis egy olyan valaki, akire ha rágondol, akkor bearanyozza az életét. Most ezt látom így magam előtt, így ami megjelent. És a katonatisztra kérnék szépen, hogy valamilyen plusz információt, kiegészítést. Hát lehetséges, hogy volt a múltban olyan ígéret, olyan dolog, amit nem volt őszinte, amiről nem beszélt, és ez nem biztos, hogy jót tett, lehet, hogy ez az oka az eltávolodásnak is. Lehetséges ez, hogy a jelenlegi helyzete miatt alakul így, és az ajándékra is kérek. Hát ez egy nagyon szenvedélyes és nagyon szép kapcsolat volt, ahol csak úgy is jól érezték egymással magukat, nem csak tehát nem csak az működött jól, nem csak a kémia működött jól náluk, hanem egyébként is nagyon kellemesen el voltak együtt. És a nő részéről pedig azt látható, hogy ő reménytelen, milyen érdekes, reményvesztettnek tűnik a férfival kapcsolatosan, olyan, mintha ő feladta volna a férfinak az ismét felbukkanását, de lássuk akkor, mit tudhatunk meg itt a veszteségről. Hát igen, tehát a lélekben nagyon vágyik arra, hogy itt közöttük legyen valami újra, de olyan, mintha ebben időnként elbizonytalanodna, és akkor lássuk, a reményre is kérek még. Igen. Tehát bizonytalan, időről időre elbizonytalanodik, pedig nagyon mély benne a vágy a férfi iránt. Megnézzük, hogy akkor a közeljövőben, a következő néhány napban, 1-2 hétben hogyan alakul ez a kapcsolat tovább, mire lehet ebben a kapcsolatban számítani, mi lesz a következő stádiuma, lesz-e itt találkozás, közelednek-e, vagy mi történik itt ebben a kapcsolat, hogyan alakul ez a lelkitársi kapcsolat a következő időszakban. Lássuk. Úgy látom, hogy megmarad ez a mély érzelmi kapcsolódás közöttük, sok gondolattal, illetve lehetséges, hogy a férfi részéről lesz olyan, hogy itt már megszűnik a szerelem a sok akadály és egyéb miatt. Bár ugye, hogyha ezen gondolkodik, akkor valószínűleg az ő részéről nem szűnik meg, és mint látjuk a nő részéről sem erre utalnak a lapok, hogy ő most nagyon könnyen feladná, és mivel itt a hűsége lapjával kezdődik, itt valószínűleg csak a gondolati, az elme rabságában küzdenek ezek az emberek, és az elmével próbálják megélni az érzelmeiket. De akkor kérnék szépen a gondolatra,
vagy mit jelent itt ez a gondolat. Tehát a kommunikáción való gondolkodást, a reménykedést és a veszteségre is kérnék szépen. A csodavárás mutatkozik meg, az, hogy belső vívódás ugyanaz, mint ami itt van, hogy gondolkodnak. Tehát amit mondtam, hogy itt az elmével próbálják az érzelmeket megmagyarázni, kimagyarázni, hogy miért úgy történik, miért így alakulnak a dolgok, de jó lenne beszélni, de most nem lehet. Tehát ez így egészen ezt mutatják a lapok. És itt akkor én ezt így be is fejezném, mert még itt az akadályról rákérdezek, hogy hát ha elhárul itt ez az akadály a végén, tehát az ellenségre, mit tudhatunk meg? Nem végzek még. Annyira éreztem, amikor mielőtt a betegséglapját húztam, hogy az fog jönni. Olyan, mintha itt még megspékelni egy kicsit az élet, ezt az egészet, és nem, hogy elmúlik ez az akadály, hanem ha jelentheti azt, hogy ő, tehát a női fél, a lelkitársa közül a női fél, vagy lehet egy harmadik személy, akinek a betegsége tulajdonképpen még nehezíti ezt a helyzetet, és ez okozhat például ilyen lelki problémákat is, de okozhat azt is, hogy még inkább szükségét érzik egymással való beszélgetésnek, de ez mindenképpen arra utal, hogy nem lesz könnyebb a helyzet a jelenleginél, hanem talán még nehezebb is, mert hogyha ez egy másik személyt jelent, egy harmadik felet, akinek ráhatása van az egész kapcsolatra, és az ő betegsége ez itt közben jön akadályozó tényezőként, akkor ez bizony nagyon megnehezítheti az életüket. Remélhetőleg ez keveseknél lesz igaz, remélhetőleg ez kevés nézőt fog érinteni, de hogy titeket mi érint, arra nyugodtan keressetek egyéniben. Ha arra vagytok kíváncsiak, hogy tudnátok-e harmonikusan együtt lenni, együtt élni hosszú távon például a társatokkal, mennyire illetek össze, akkor azt is tudtok a harmónia elemzés kérni, ami most Valentin nap alkalmából még kedvezményes, leírásban megtaláljátok, és egyébként pedig köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogyha lájkoltok, feliratkoztok, ha megírjátok, hogy mit gondoltok ti erről, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!